Sziasztok! 8 évvel ezelőtt készült az első Brighton márkával kapcsolatos videóm, abban egy Brighton 330-as volt a főszereplő, az akkori középkategóriát képviselő GPS-es kompjúterük. Azóta rengeteget változtak a bringás kompjúterek és az ezekkel kapcsolatos elvárások, illetve igények is. Most volt szerencsém a Bike Fun Hungary Kft. Jóvoltából még a megjelenés előtt megkaparintanom az új Brighton készüléket, a Rider 650-est, úgyhogy nézzük meg, hogy mit tud most 2025-ben egy középkategóriás Brighton kompjúter. Csapjunk is bele! Mielőtt elkezdeném boncolgatni a 650-es készüléket, fun fact, hogy a 8 évvel ezelőtt bemutatott Brighton 330-asom jelenleg is a volt kollégámnál teljesít szolgálatot, és köszöni szépen, jól van, úgyhogy egy bevált típusnak tekinthetjük, azóta is él, működik és teszi a dolgát. Na de akkor nézzük, hogy mit tud a 650-es. Nos, a 650-es számozását tekintve kicsit zavaró lehet, de az 510-es alá érkezik, és ugyanazzal a 2,8 colos képernyő mérettel, kijelző mérettel rendelkezik, mint az S510-es. Ez is felül megkapta a fényérzékelő szenzort, ez segít abban, hogy a háttérvilágítást a környezeti fényeknek megfelelően tudja állítani, ezzel jobb üzemidőt tudunk elérni. Az oldalán a készüléknek 5 gombot találunk, ebből egy testre szabható gomb, amire fel tudunk programozni egy kedvenc funkciót, és azt tudjuk vele elindítani. Én a térképlapot raktam rá, azt tudom vele egy gombnyomással elérni. A készüléket alapvetően az érintőképernyővel tudjuk üzemeltetni, de lokkolhatjuk is a kijelzőt, ilyenkor ugye az oldalsó gombokkal tudunk egy szűkített funkcionalitást elérni, mindenre nem használható a nyomógombokkal, még a gomboknál maradva ez az egybe kialakított gumi nyomófelület nekem nem a kedvencem, és remélem, hogy ez nem fog későbbiekben olyan sorsra jutni, mint a Garmin 520-asa, ahol ezek a gombok hajlamosak voltak kitörni a helyéről. Egyébként én a kijelző, illetve a gombok védelme érdekében is javaslok egy szilikonstocknak a beszerzését. Szerintem nem egy nagy összeg, és mindenféleképpen jó védeni ezeket a készülékeket. Jó hír, hogy a készülék hátulján ugyanaz a cserélhető rögzítőtalp található, mint a többi készüléken, így ha Garmin kompatibilis konzolunk van, ahogy nekem is, átcserélhetjük a készüléknek a talpát, és ez jött is a dobozba vele, úgyhogy én át is csattintottam rá a Garmin kompatibiliset, és azzal használom, tökéletesen jól működik, illetve hogyha valamilyen oknál fogva letörne a készülék rögzítő füle, akkor ezt is egyszerűbb így cserélni, mint hogyha készülékházat kéne esetleg megbontani hozzá. A készülék töltésére USB-C porton keresztül van lehetőség, ez szerencsére a készülék alján kapott helyet, nem úgy, mint a régi modelleknél, ahol hátul volt a töltőkapu, így, ha olyan konzolon használjuk, ahol a készülék hátlapja nem elérhető, akkor is lehet tölteni menet közben a készüléket. A kütyű üzemideje maximum 33 óra, amit azért elég sok minden befolyásol, tehát a szenzorhasználat, a térkép használat, az értesítések és a kijelzőnek a fényereje is, de ettől függetlenül a teszten nálam egészen jól vizsgázott ez a dolog. Egy 2,5 órás tekerés alkalmával, amikor 3 szenzort használtam, kis térképnyomogatás volt, illetve a kijelző folyamatosan be volt kapcsolva, világítása folyamatosan működött, egy 2-es fokozatosan az 5-ből, akkor egy 10%-ot merült az aksi, ami egy olyan 25 órás maximum üzemidőt prognosztizál, ami szerintem egy ilyen használat mellett egy eléggé impozáns érték. Emellett van még egy akkumulátor kímélő mód, amit hogyha bekapcsolunk, akkor még plusz üzemidőt tudunk nyerni, ezt akkor érdemes használni, hogyha már lemerülő félben van az aksink. Navigációs műholdak terén egy full GNSS támogatással rendelkezik a készülék, ennek a módja azonban nem állítható, tehát nem tudunk választani, hogy GPS plusz GLONASS vagy GPS plusz Galileo műholdakat szeretnénk. Ez szerintem egyébként azért kerülhetett ki a készülékből, hogy ne legyenek ilyen felhasználói hibák, hogy esetleg rossz verziót választ ki a user. Sűrűn benőtt erdős területen ettől függetlenül a sebességadatunk az ingadozhat, ez nem egy dual band GPS tartalmaz, az egy másik kávéház, egy magasabb árszint. Természetesen N+ szenzorokkal is kompatibilis, én 3 féle szenzort teszteltem vele, pulzusmérőt, pedálfordulatmérőt és bringás radart, ebből több típust is kipróbáltam, mindegyik cson nélkül csatlakozott, és nem volt egyiknél se signal drop.
pedig a pulzuspánton már elég viseletes, tehát ott benne volt a pakliba ez is. A menüben történő navigáláskor, illetve a térkép mozgatásakor érződik némi darabosság, magát a használatot ez nem befolyásolja, nem kell iPhone szintű gördülékenységre számítani, de ebbe a kategóriába ez nem is elvárás, és kárpótoljon minket az, hogy egy elég nagy üzemidőt kapunk ezért cserébe. A térképpel kapcsolatos funkcionalitás kapcsán van egy útvonalkövetésünk, amihez az útvonalat az alkalmazásban tudjuk megtervezni és átküldeni a készülékre. Itt, hogyha van kapcsolat a készülék és a telefonunk között, és van mobil internet kapcsolatunk is, akkor újra tudja tervezni a térképet, hogyha letérünk az útról, illetve el tud navigálni a kezdőpontjára a tervezett útnak, valamint ebben is megoldásra került a Climb Challenge funkció, ebből az egyszerűbb verzió van benne a készülékben. Ez azt jelenti, hogy a tervezett úton megadott szakaszokat mutatja a mászási adatokkal együtt. Zavarba ejtő módon a Climb Challenge 2.0 funkcióra utaló jelek is észrevehetők a készülékben, illetve a dobozon is, de ez a specifikációban nincsen benne, tehát nem világos, hogy ez a hardveres gyengeségek miatt nem került bele, vagy pedig azért, mert nem szerették volna az S510-nek a piacát úgymond kannibalizálni ezzel. Van még egy Explore funkciónk, ami a térképhez kapcsolódik, ez pedig úgy működik, hogy ha van kapcsolat a készülékünk, illetve a telefonunk között, akkor meg tudunk adni az adott ponton egy meghatározott kilométerben egy kört, ott kalkulál egy random kört nekünk, és akkor úgymond felfedezhetjük a vidéket. A sokak által kedvelt Strava Live szegment viszont nem kapott helyet a készülékben, hogyha valaki ilyen funkcióval szeretne készüléket, akkor egy magasabb polcon kell keresgélnie. A komputeren 3 különböző kerékpár profilt tudunk beállítani, mindegyik teljesen személyre szabható, és különböző adatmezőket tudunk megadni, mindenféle van belőle, tehát a legalapabb sebesség, magasság, idő formátumtól elkezdve az elektromos váltásra utaló dolgokkal kapcsolatosan egészen az e-bike-kal kapcsolatos dolgokig egy csomó mindenből tudunk választani. Úgy gondolom, hogy ebből a tekintetből minden igény kielégítően személyre szabható ez a felület. Az adatmezők beállítása az történhet magán a komputeren, valamint a kapcsolódó alkalmazásban is, de akár menet közben is meg tudjuk változtatni az adatmezőt, hogyha szeretnénk. Több ponton szóba kerül, de beszéljünk egy kicsit a kapcsolódó alkalmazásról. A Brighton alkalmazásban rengeteg dolgot tudunk kezelni a készülékkel kapcsolatosan. Elsődlegesen ugye a mentett bringázásainkat tudjuk feltölteni a Brightonnak az oldalára, illetve innen át tudjuk szinkronizálni a kapcsolódó Strava vagy Training Peaks alkalmazásokba, ki melyiket használja. Ezen felül a már említett útvonaltervezést, illetve a Climb Challenge beállítást is ezen az applikáción belül tudjuk elvégezni. Az élőnyomvolan és Group Ride használatot is itt tudjuk kezelni, valamint a készülék beállításait is tudjuk módosítani ezen keresztül, sokkal egyszerűbben, mint a gombokat nyomogatva, illetve a kijelző simogatva. A Brighton applikációja az évek során nagyon sokat fejlődött, de úgy vélem, hogy az app és az ezzel kapcsolatos infrastruktúra a leginkább fejlesztésre szoruló pontja a Brighton ökoszisztémának. A bringás csoportokat olvasgatva a felhasználóknak a legnagyobb kellemetlenséget azt szokta okozni, hogy egy-egy szerver karbantartás, szerver frissítés nincsen transzparensen kommunikálva, és ilyenkor nem sikerül feltölteni a tekeréseket a Strava-ra, illetve a Brighton appba, és tudjuk, ami nincs fent Strava-n, az meg se történt. Ezt egy transzparensebb kommunikációval, egy applikációba küldött üzenettel szerintem meg lehetne előzni, és ki lehetne húzni ennek a méregfogát. Egyébként az útvonalak feltöltésének megvan a manuális módja is, és ezt meg lehet tenni ugye kábelen keresztül is, és egy pro tip, hogyha fontosak az adataid, akkor rendszeresen csinálj adatmentést, és ne bízz mindent az online felületekre. És akkor összegezvén a tapasztalataimat, a Brighton 650-es az egyértelműen nem a Garmin Wahoo csúcsmodelleknek a piacán akar versenybe szállni, inkább az IGP Sport és a Magin által képviselt budget szegmensben próbál szerencsét, és ott meg is állja a helyét. Hardveresen korrekt a készülék, az üzemideje az tök jó, a kijelzője az rendben van, térképet is tudunk rajta nézegetni, a szenzorokkal való kompatibilitása az megint csak stabil, az app, illetve az ezzel kapcsolatos infrastruktúra még mindig a fejlődés fázisában van,
de úgy gondolom, hogy ha ezzel együtt tudsz élni, akkor ez egy árérték arányban jó készülék lesz Gravelre, országútira és Montira is. Ez a videó most ennyi lett volna, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!